Átadták a város új játszóterét, felújítás miatt lezárt útszakasz, jó matekos Szabó Éva, a karcagi diák, folyamatosan fejlődik és új szállás. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. március 28-án 18 óra 5 perckor. Átadták a kiskulcsosi városrész lakóinak új közösségi terül szolgáló modern játszóteret. Köszöntöm nézőinket, a kiskulcsosi részen vagyunk, hiszen itt a gyerekek örömmel vették birtokba a játszóteret. Szepesi Tibor polgármester úrral beszélgettünk ennek a létrejöttéről, hiszen aki járt erre, láthatta, hogy voltak régen ilyen nagyon-nagyon elhasználódott játékok, most viszont tényleg egy nagyon modern játékot kapott ez a városrész. Hogyan jött ez létre? Igen, hát ha nagyon visszagondolunk egy picit idősebbek, akkor én még emlékszem arra, hogy az Aldi helyén volt valamikor egy játszótér, ami ilyen esőjárt a terület volt, és nagyon nehezen és nagyon ritkán lehetett használni azt a részt, de hát ugye fejlődik Karcag is, és természetesen ezen belül a kiskulcsosi városrész is. Valóban itt a kisposta mellett volt egy régi játszótér, ahol az itt lévőknek nagyon régi vágya volt az, hogy egy nagyon szép játszóteret, egy új közösségi teret sikerüljön kialakítani. De most volt rá lehetőségünk, hiszen egy olyan cég, aki a városban munkálatokat végzett, egy felajánlást tett, és lehetőségünk nyílt arra, hogy ezt a játszóteret megrendeljük az ő jó voltából, és itt a további vállalkozók, a helyi cégek, a városgondnokság szakembereinek a segítségével sikerüljön telepíteni. És hát itt szerintem 100-nál több gyermek van most, aki tényleg egymásnak adják a lépcsőfokokat és kipróbálják, viszont azért gondoltak az őket kísérőkre is, hiszen már vannak padok, ültettek fákat, ahogy elhangzott, a fő is el van vetve már. Igen, ez egy hosszú folyamat volt, hiszen a megrendeléstől még eljutottunk odáig, hogy ma átadásra kerüljön maga a játszótér. Az persze megjegyzem, hogy nem azt jelentett, hogy már nem lehetett használni az elmúlt napokban, hiszen sokan itt voltak, éltek is ezzel a lehetőséggel, hiszen műszakilag elkészült, de akkor lett teljes, amikor a hozzávezető utak, a gyeprácsok, a padok, a csemeték, a facsemeték, illetve a fűmag is belekerült a földbe. Hát reméljük, hogy nem sokára ki is fog hajtani, hogyha egy kis esőt végre kapni fog a magasból. De azt gondolom, hogy most értünk ennek a munkának a végére. Nem véletlen, hogy ma került átadásra, és hát ahogy igen, látjuk, nagyon jól érzik magukat a gyerekek itt a játszótéren. A beszédében elhangzott egy dolog, amire azt kérném, hogy térjünk ki, hiszen itt van a szomszédunkban a Kiskulcsosi Általános Iskola, és ott is bejelentett újabb fejlesztéseket. Igen, valóban elkezdődött az iskola felújítása is. A tankerületi központ tervezi azt, hogy további kormányzati támogatással folytatni tudja ezt a felújítást. Szülői együttműködéssel, alapítványi segítséggel épült már bent az iskola udvarán játszótér, elkészült a fedett kerékpártároló, sikerült megújítani a kerítésnek egy részét, és hát bent az udvaron folytatódik ez a felújítás. A Magyar Kézilabda Szövetségtől kapott a város egy lehetőséget szabadtéri kézilabda pálya építésére, amelyet azt gondoltunk, hogy az iskola hagyományait folytatva, hiszen a kézilabda oktatás ebben az intézményben van a legmagasabb szinten, ezt a kézilabda pályát ide a Kiskulcsosi tagintézmény udvarára fogjuk telepíteni, felépíteni. Polgármester úr azért hívott engem ide, hogy adjuk át a játszóteret, Karcag legújabb játszóterét, de ahogy én látom, hogy ez már át van véve. Látom, hogy a gyerekek használják, és ennél jobb dolog nincs is itt a városban, hogyha nagyon sok gyermek van, nagyon sok mozgékony, egészséges gyermek, és hát örülő szülők és nagyszülők, hiszen a játszótér, én tudom, hogy a mi családunkban is egy fontos dolog volt, hiszen egy állandó program, amikor még a gyermekek akkorák, hogy ki lehet menni a játszótérre, és jó az, hogyha a játszótéren játszanak, és a szülő le tud ülni, és szemmel tudja őket tartani.
Karcag városának a jövője nem abban van, hogy szépek a közterületeink, mert szépek, vagy miket építünk és hogy fejlődik a város, hanem abba, hogy miket tudunk adni a gyermekeknek. És azt látom, hogy Karcagon jó gyermeknek lenni, és hogy a Karcagon jó gyermeknek lenni, akkor szülőnek is jó lenni, nagyszülőnek is, és jó ebbe a városba élni. Olyan fejlesztések történtek, köszönjük polgármester úrnak, olyan szemlélettel, ami mindenképpen itt fogja tartani a gyermekeket, fiatalokat, fiatal szülőket, és ez egy szülőnek mindenképpen öröm, ha a gyermeke itt marad vele, már akkor is, hogyha már ő is családos. Én gratulálok a gyerekeknek, és gratulálok ahhoz, hogy átvették már ezt a csodálatos kicsi játszóteret, és még egy program, amit mondta a polgármester úr, a kerékpárpálya, a pumpapálya. Pénteken lesz a hivatalos átadója, de már az én fiaim is tegnap ott kerékpároztak, és ahogy a kerítést lebontották, már az összes fiatal ott vette birtokba ezt a pumpapályát. Én ahhoz is gratulálok a városnak, és mint minden gyermek, úgyhogy láttam, volt pár prezúr, pár esés, de a gyerekeket ez nem érdekli. Pattannak fel és mennek tovább. Én örülök annak, hogy Karcag gyermekbarát, fiatalbarát város, és hogyha egy város ilyen, akkor jó itt akár idősebbnek is lenni. Mindenkinek gratulálok, és gratulálok a gyermekeknek, mert azt látom, hogy nagyon ügyesen, vagányan használják ezt a játszóteret. Köszönöm szépen! A KEHOP 3.2.1 kötőjel 15 kötőjel 2017 kötőjel 00023 azonosító számú pályázat keretében a Sáfrány-Lóger út hulladék lerakó előtti szakasza a kivitelezési munkálatok érintése miatt lezárásra került. A Sáfrány-Lóger út hulladék lerakó előtti szakasza a kivitelezési munkálatok érintése miatt lezárásra került 2022. március 16-ától 3 hét időtartamra. A hulladék lerakóra való bejutás lehetősége megmarad, a hulladék lerakó utáni földterületeket a lezárás ideje alatt a Dögtér út felől lehet megközelíteni. Kérjük fokozott figyelmüket és megértésüket a munkálatok ideje alatt. Szabó Éva Máriával, a Karcagi Nagykun Református Gimnázium 12. C-osztályos tanulójával arról beszélgettünk, hova is megy tovább tanulni. Éva természettudományos osztályba jár, azon belül matematika, fizika tagozatos. Ez ugye a 12. C-s vagyok, ami ugye a természettudományos osztály, azon belül én pedig matematika, fizika tagozaton vagyok. A matematika, fizika szerintem egy nagyon sok színű lehetőséget nyújt arra, hogy hova is mehetnénk, hiszen gazdaságra, informatikai vagy műszaki, ugye természetesen karokra is lehet tovább menni. Én személyesen Budapestre a Műszaki Egyetemre szeretnék menni mérnök informatikusra. Ha végez, szeretne Magyarországon informatikus lenni, szoftverfejlesztés specializációval. Utána szeretnék Magyarországon informatikus lenni, szoftverfejlesztés specializációval. Szerintem az alapképzés után még egy mesterképzést el kellene elvégezni, hiszen úgy felértékelődik egy diploma. A tanulás mellett a kikapcsolódást az olvasás, a rajzolás jelenti számára. Én nagyon szeretek olvasni, rajzolni, így ahhoz képest, hogy milyen reál beállítottságú vagyok, a művészetek az igazán, amiket szeretek. Az elmúlt években a pandémia miatt nem volt, vagy csak online verseny? Az elmúlt években sajnos ugye kevesebb verseny volt, hiszen a pandémia miatt nem lehetett, vagy esetleg online formában lehetett megtartani csak. Én a várhelyi matematika versenyeket nagyon szeretem, és egyszer megyei első háromban benne voltam, elnézést, mert nem emlékszek pontosan, de akkor arra nagyon büszke voltam, hogy ilyet elérhettem. Az iskolán belül versmondó versenyeken angolul és németül is első lett. Az iskolán belül voltak versmondó versenyek nem csak magyarul, hanem angolul és németül is, és az iskolán belül német versmondó versenyen első lettem, de megyei szinten, vagy esetleg országos szinten nem hiszem, hogy kipróbálnám magamat. Szeret szerepelni, de csak Karcagon. Számára a matematika örök szerelem, az informatika és a német mellett. A matematika örök szerelmem marad. Az informatika és a német, meg a nyelvek természetesen. Nyelvvizsgák?
Van egy középfokú és egy felsőfokú angol nyelvvizsgám és egy középfokú német nyelvvizsgám. Mivel elméleti ember, a tervezésnél marad a képernyő mögött. Én úgy gondolom, mivel ilyen elméleti ember vagyok, szeretnék az elméletnél is maradni, és ugye a tervezés már azért gyakorlatban is nagy szerepet játszik, szóval inkább maradok a képernyő mögött. Nagyon rendszerezett, minden egyes applikációt letöltött, mindent eltervez, ez a precizitás az iskolában is hasznos volt számára. Eléggé rendszerezettnek gondolom magamat, szóval minden egyes applikációt letöltöttem, ami rendszert nyújt, mindent elterveztem, hogyan időpontokban, szóval van egy konkrét tervem. A refiben az osztálytársaktól nagyon sok támogatást kapott. Nélkülük úgy véli, nem ért volna el ennyit. Nagyon sok támogatást kaptam. Úgy érzem, hogy ez az osztály nekem személyesen nagyon jól jött, hiszen nélkülük, meg a támogatásuk nélkül, én nem hiszem meg, hogy persze a szeretetük nélkül, hát én nem hiszem, hogy ennyit elérhettem volna. Pornétossi Ildikó osztályfőnöke is hatalmas részt játszik abban, hogy jó az osztályközösség. Nem csak Karcag, de a térség települései is folyamatosan fejlődési pályára kerültek az elmúlt években. Szomszéd településünkön Kisújszálláson is több beruházás is átadásra került. Kisújszállás a Nagykunság kulturális fővárosa. Ez a város olyan, mint egy jól megtervezett kert. Minden a helyén, minden akkora, minden olyan méretű, amilyenre egy városnak szüksége van. Tudatos tervezéssel, tudatos építkezéssel és tudatos fejlesztéssel a város olyan, ami ennek egy kisvárosnak a 21. században ki kell nézni. Minden megvan, ami egy nagy településen. Iskolák, óvodák, vadonatúj bölcsöde, gyógyászati helyek és minden, ami egy 21. századi vidéki élethez kell. Gratulálok a kisújszállásiaknak, vigyázzanak erre a gyöngyszemre, és fejleszték tovább. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a Nagykunsági Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!